Menjél tonul! Nyugodtan, nyugodtan! Jó, hát én szóltál! Te jó, Zoli, rámerülsz ebben egy kicsit! Nyugi! Ne szóljál! Játsszál már, Zoli! Mutogatok! Ne hozza be! Tartsa meg földön, Dávid! Lementél az ember, Szanesz? Honnan lementél? Oké, Szanesz. Aladjunk fél pályát! Jogi, hallgatnél! Közepére! Hé! Kimentek hárman levi oda, itt van meg középen az ember. Ez volt az első alkalom, hogy mérkőzést játszottunk a felkészülésbe. Két hete kezdtük meg az edzéseket. Annyiba készültünk rá, hogy az előző héten többet voltunk tornateremben, vagy itt a sportcsarnokban, és volt jó pár új játékos, akik fiatalok, tehetségesek, és a lényeg, hogy Bábolna környékiek, tehát a környékben néztünk körül. Nagyon jó volt, azért is volt három sorunk, meg azért nem az eredmény volt az elsődleges, hogy a legjobb sorral végigjátsszuk a tornát, hanem mindenki egyformán játék lehetőséghez jutott, hogy meglássuk, mennyi spiritus van bennük, és kire tudunk számítani. Hát ahogy tudom, a mi játékosaink azért ebbe a vasárnapi bábolnai mérkőzés sorozaton részt vesznek, majdnem mindegyikük valamilyen csapatban játszik, amit nagyon hasznosnak tartunk, mert így a téli holtszezonban is mozgás lehetőséghez jutnak, és reméljük, hogy kamatozik majd a tavasszal a nagypályán. Gerinc az egyben maradt, két győri játékos, a Gajer Zoli és a Mag Balázs ment vissza, hogy őszintén beszéljünk, mint eddig mindig. Úgy éreztem, hogy nem tudtak beilleszkedni a csapatba, a csapat nem fogadta el, és mindig a közösség érdekeit kell nézni. Ők visszamentek, egyikük Nyúrra, másik Kapuvárra ment, ahogy tudom, és a különösebben nagy igazolásokat nem is tervezünk, hanem az a cél most ebbe a fél évben, hogy fölmérjük a fiatal játékosokat, mert nagyon sok volt ifista volt a mostani csapatban, Frank Attila, Dömötör, Szendi Ádám, a Jós Gabi, hogy a fiatal játékosok mire képesek, és ha nyártól egy nagyobb célt próbálunk kitűzni a csapat elé, azok közül melyik játékos felel meg ennek a kitűzött célnak. Aki teremben jól játszik, az még nem biztos, hogy nagy pályán jó lesz, de aki a teremben nem tud játszani, az biztos, hogy nagy pályán se jó. Annyi a tapasztalat, hogy azért is vagyunk itt Bábolnán, mert tényleg teljes összhang van a vezetés, meg a szakmai, az edző között, és a 8 játékos, akik itt vannak most, abból 3 már javaslatot tettünk a szakosztály vezetés felé és az elnök úr felé, hogy azokat mindenképpen igazoljuk le. A másik 5 játékost még egy hétig nézegetjük, lesz kint is edzőmeccsünk, Komárommal játszunk szerdán, szombaton pedig a Kajárpizza, és addigra talán tiszta kép lesz, hogy kire számíthatunk. Szakmai elképzelésem, hogy azzal, hogy mondom csak nekik, hogy számítunk rá, meg tűzbe tartjuk,
annál jobb nincs, mint ha itt is van, és játék lehetőséget biztosítunk. Ugye nem kapott sokat, de folyamatosan, aki velünk eljön a keretbe, aki velünk edz, az mindig játszani fog. Ha több-kevesebb lehetőséget, de olyan, hogy valaki csak üldögél a padon, olyan nálam sosincs. 16-án kezdtük, akkor éppen kint kezdtünk a műfűvön, és teremben is voltunk kint is, de most ezen a héten a torna miatt inkább terembe edzettünk, de a jövő héttől már fölváltva lesz bent és kint is edzés. Mi úgy tervezzük, hogy március második hetébe. Úgyhogy első hétvégére még edzőmeccset szerveztünk az abda csapatával, harmadikára. Azt így fejből mondom, mert ezt már lekötöttük. Úgy gondoljuk, hogy olyan tizedike körül fog kezdődni a bajnokság. Kezdenénk az eredményhirdetést, és negyedik helyen végzett a Nagyigmán KSK csapata. Harmadik helyen végzett a Bábonose labdarúgó csapata. A második helyen az Etek esett labdarúgó csapata. A 2007-es évben a Bábonose első helyezettje a Góta csapata. Van még két külön díjunk is, elmondjuk, hogy jó voltából. A gólkirály címet Kelem Dávid kapta idén. A torna legjobb kapusa pedig Horváth József.